Szed videóra? Aha. Szia, Anett! Szia, Lea! Ez fel lesz Nézd, YouTube-on. nézd, hogy az ablakon. Júj, mi van ott? Jaj, benne lesz a segged is. Nem a tangát, tök illat. De nehogy ezt tőlem. De, Mondom, nem. amúgy nincs is kint a segged. Olyat is fölrakom, hogy kizáratok a sajttal a hajóval. Sajta? Aha, a nyelvünkkel. Kellynek megmutattam, tök kifögöttem. Mit mondasz a mai világról? Szar. Tényleg? Igen. És a tinédzserekről, hogy ennyit tudáskodnak? Azt meg még szarabb. Igen? Tényleg? Igen. Ezt mondod? Miről beszélhetünk? Nem tudom, mondd el az önéletrajzolat, hát ha valahol felvesz. Polgáról ezt vagyok. Unacsin jöttem. Tényleg, nem mondod komolyan. De te is? Én nem. Én Amerikában. Amerikában Ne jöttem. legyen ennyire közel a füledbe. Hát de... Itt a mateknál. De ez már nem ott. Csak volt. Jó? Na szóval. 16 éves vagyok. Ez komoly? Kicsit depressziós. Kának neki ment. Az embernek. Tudom, hogy csúnyán nézd a nő. Látod? Igen, Születted? nem hiszem. Azt nem hiszem. Na szóval. Kicsit szarú vagyok, meg nem vagyok. Tudjuk. És akkor miről beszéljek, még kérdezd valamit. Tudom, hány szemben? Megint? De lenne, akkor biztos, hogy nem az 27-8. Melyiket szereted? Mi? A podcast vagy a... Utána többször a fogtevét. De főleg, hogy YouTube-ra megöllek. De. Soki. De félig zenehang lesz rajta, félig meg a te hangod. De nem ám, mert hallatszani fog, hogy mindent mondom. Mit mondasz? Hogy depressziós lenni. Az nem, az majd Jó, és akkor persze mondod, hogy így beszélek, és mondom, hogy nem ülök az életben. Hát így majd kivágom belőle azt szerintem. De ezt most már megint mondod, szóval ezt megint kell. Most nem lesz jó. Tudod már később. És akkor most mit mondjak még? Miért erre jövök? Minden. Pont, ez jó kérdés, miért erre jövünk? Jó, van mondjuk a... Merre? Arra? Arra? Hogy nem Arra lesz ki? Arra be. Jó. komolyan? Csak egy kis komputerem van. Nem később. Hogy képzeld, hogy el Anett? Polgár Anett. Mindenki jelölje be Facebookon Polgár Anett.